Kivágott fák a Szegfű utcán, a hétvégén kezdődött a tereprendezés. Több ingatlant is érint az utca négy sávossá bővítése. Az ebben az épületben működő festékbolt már el is költözött. Információink szerint hamarosan ledúzerolják az ingatlant. A közlekedők legtöbbje örül a beruházásnak. Én sokat járok a Szegfű utcán, és nagyon örülök neki, hogy ezt bővítik. Van olyan is, aki nem boldog a szélesítés miatt. Péter Tamásné a 25 szám alatt lakik, azt mondta, annak idején a társasházi közösség nem azért költözött ide, hogy négysávos út mellett lakjon. Tisztában van azzal mindenki, hogy a lakásoknak az állaga, az hogy fog kinézni egy négysávos út mellett. Ezt a kártérítést ki fogja nekünk megfizetni. Ki az, aki erre a lakásra ilyen városrendezés mellett kiadta az építési engedélyt? Én ezt a kérdést szeretném feltenni. 14 közlekedési csomópont átépítését tervezik Nyíregyházán, mondta Kovács Ferenc nyíregyházi polgármester 35 perc című műsorunkban. Azt mondta, az év végére elkészül a Szegfű utcai fejlesztés. A tervezési engedélyezési eljárás lezárul most májusban. Meghirdetjük a kivitelezési közbeszerzést, én nagyon remélem, hogy július végéig megkezdődik a munka. Kisajátításokon már túl vagyunk, illetve területvásárláson, tehát az előkészületek adottak, a közműszolgáltatókkal hónapok óta megy az egyeztetés, hiszen ez közműkiváltással, áthelyezéssel jár együtt, és ezért mondhatom azt, hogy ez év végéig el tudjuk készíteni. Kovács Ferenc azt is mondta, hogy hamarosan átadják a felújított buszacsát, amelyben több nagy rendezvény lesz. Így várhatóan még jobban megnövekszik a forgalom, a két sáv már nem lesz elegendő ezen a szakaszon.